Sziasztok! Ez itt a Darabona Racing Team Behind the Scenes második epizódja. A mai részben bemutatjuk nektek második versenyautónk, az ART02 vázának a tervezési és gyártási folyamatait. A váz feladata az, hogy az autó különböző komponenseit, mint például a futómű, a motor vagy éppen a kokpit, ezeket összekösse, rendszerbe foglalja. Ahhoz, hogy az autó különböző komponenseit elbírja a váz, illetve hogy a futóműből érkező különböző erőket el tudja nyelni, nagyon fontos, hogy a váz torziós merevsége megfelelő legyen. A váz tervezése során nem csak azt kell szem előtt tartanunk, hogy a versenyzőink igényeit kielégítsük, hanem szem előtt kell tartani azt, hogy a formos rendszabályzat bizonyos területen megköti a kezünket, olyan csőelemeket kell beépítenünk, amik nem elhanyagolhatóak, meg vannak szabva a különböző átmérők, falvastagságok, amiket muszáj betartanunk a vázgyártás során. A váz életét, ugyanúgy, mint az autó komponenseinek nagy része, a háromdimenziós modelltérben kezdi. Érdekesség, hogy ez az az alkatrész, ami a modellben utoljára elkészül, viszont a valóságban ezt kell leghamarabb legyártani. A váz alapanyaga S355-ös szerkezeti acél, amely a csapathoz 6 méteres szálakban érkezik, ezután ezeket a szálakat rövidebbre kell vágnunk, és a kívánt formában a csővegeket lézerrel elvágjuk. Ez az lézervágás a későbbi összeillesztését a különböző csődaraboknak segíti elő. A szabályzat előírásai alapján van a versenyautónak két olyan csőszakasza, amit nem szabad elvágni és összehegeszteni. Ez a főbukócső, illetve az első bukócső. Ezek gyártása csőhajlítással történik. Miután a vázcső komponenseinek a hajlítása, illetve vágása megtörtént, egy a háromdimenziós modelltérben tervezett sablonba illesztjük ezeket bele. Ez a sablon lézerrel vágott réteget lemezből készült, melyeket csavarral kötöttünk össze. A vázgyártáshoz azért szükséges egy sablon, mert a hegesztés során a hegesztési varratok elhúzzák a váznak a különböző pontjait, és éppen ezért a végleges váz, ami elkészült, nem stimmelne azzal, mint amit a modelltérben megterveztünk. Miután a vázat összeillesztettük a sablonban és összepontoztuk, a hegesztést profikra bíztuk a Vertec Kft-re. A váztervezése során szintén figyelembe kell azt venni, hogy különböző a szabályok által meghatározott templéteket bele kell helyeznünk a vázba, és ezeknek el kell férniük akadálytalanul. A nagyobbik templétet függőlegesen kell beengednünk a kokpitbe, eddig a vízszintes csőig. Mint láthatjátok, akadálymentesen elfér. A másik a lábteret hivatott ellenőrizni. Ez is elfér. Ezzel megköszönném mára a figyelmeteket, viszont tartsatok velünk jövő héten is, amikor bemutatjuk, hogy milyen módszerekkel képezzük a pilótáinkat.